Élő kapcsolással folytatjuk. 500 millió forinttal támogatja a kormány a kárpátaljai magyarságot. Ebben a témában kezdődik perceken belül miniszterelnök helyettesi sajtótájékoztató a parlamentben. Most kapcsolunk a helyszínre. Köszöntöm Semmilyen Zsoltot, jó napot kívánok. Pontosan milyen támogatásról van szó? Hát többféle támogatásról is van szó. A kiinduló pont az, amit mindenki tud, hogy Ukrajnában háborús állapotok vannak, nagyon súlyos a helyzet, és minket elsősorban természetesen a kárpátai magyarság sorsa aggaszt a leginkább. Nagy hatalmak döntését csak nagyon szerény mértékben tudjuk befolyásolni, de a kárpátai magyarokon tudunk segíteni. Három típusú segítséget nyújtunk. Az első az, hogy a Kárpátalján magyar nyelven oktató pedagógusokat kell megsegíteni, mert ha ők eljönnek, akkor összeomlik a kárpátaljai magyar oktatási rendszer. Ezért pontosan 486 millió forintot adunk arra, hogy mindegy 2000 pedagógus kap havonta kb. 15 ezer forintot, és szerényebb összeget, de kapnak azok is, akik nem pedagógusok, de az oktatásban dolgoznak. Nagyon fontos az is, hogy a óvodások és egyáltalán a kisgyerekeknek az óvodai étkeztetését megoldjuk, hiszen olyan mértékű az infláció, a közmű díjaknak a növekedése, hogy erre elmenne két-három gyerek esetében a család egész jövedelme, ezért átvállalja a magyar állam a rászoruló kisgyerekes családoknak az iskolai étkeztetését. Ez pontosan 116 millió forintot jelent, és 4000 gyereken segítünk. Hozzáteszem, hogy a testvérvárosi programokon keresztül, amikor egy-egy magyar település segít egy kis kárpátai településnek, ez a szám akár a duplájára is nőhet. És van még egy fontos dolog, hogy a lelkészek, akik szorványban magyar közösséget szolgálnak, ők kapnak körülbelül egy 10 000 forintos kiegészítést, ami lehetővé teszi, hogy a lelki gondozásukat is zökkenő nélkül ellássák. És mindez így, persze mindazzal a sok mással, amivel támogatjuk a kárpátaljai magyarságot, a Kárpátaljai Magyar Kulturális Szövetségen keresztül eljut a kárpátaljai magyarokhoz, és az ottani megmaradásukat segíti. Hogyan és kinek a segítségével mérték fel, hogy kiket kell pontosan támogatni? Hát részint ismertek az adatok a magyar oktatási rendszer vonatkozásában, hiszen eddig is komoly a magyar állami segítséget kaptak. Részint pedig a Kárpátaljai Magyar Kulturális Szövetségnek minden településen van szervezete. A magyarság legitim képviselője Kárpátalján, tehát az ő adataik alapján tudunk dolgozni. Egyébként ők azok, akik helyben föl tudják mérni, hogy ki a rászoruló. Nyilván Budapestről nem fogjuk tudni megmondani. Ezért helyes az, hogy a Kárpátaljai Magyar Kulturális Szervezeten, illetve az ottani pedagógus szövetségen, illetve az ottani karitatív szervezeten keresztül bonyolítjuk le mindezt. Ez összesen mekkora összeg egyébként? Ugye 500 milliót mondtunk mi, de ha összeadjuk, ez azért több. Tehát pontosan hány millió forint lesz, és hány embernek tudnak segíteni? Hát ez 600 hat. Hát ugye az első körben a pedagógusok tekintetében az körülbelül 2000 ember. Nyilván jön még hozzá az, aki nem pedagógus, de a gyerekekkel dolgozik. Az étkeztetés az 4000, jó pár lelkész is van, hát ez jóval 600 millió forint fölött van, és összességében hát 10 000 fölötti emberen segítünk. Itt azt kell látni, hogy olyanokon segítünk, akik nélkül nem tudna helyben megmaradni a kárpátaljai magyarság. Tehát az, hogy ne omoljon össze az magyar oktatási rendszer, a gyerekek enni tudjanak, és a lelki megerősítés is meglegyen, ez kulcsfontosságú. Tehát most ezekkel tudunk segíteni, hangsúlyozom, ez sem olyan, hogy ültünk és kitaláltuk, hogy mi legyen a legjobb a kárpátaljai magyarságnak, hanem a kárpátaljak legitim vezetői voltak itt, Brenzovics elnök úr vezetésével, ők elmondták, hogy mi, ami nekik a legfontosabb, és mi megteremtettük ennek a finanszírozását és a lebonyolításának a lehetőségét. Ugye országszerte azért elég nagy összefogás van, hála a jó égnek, több önkormányzat, civil szervezet is gyűjt. Arra nem tudom, lehet-e figyelni, hogy ezt valaki koordinálja, vagy központilag össze lehet-e ezt fogni, hogy olyan segítség is oda jusson el, ahol valóban szükség van rá? Persze, hát ezért is csináljuk ezt az egészet. Helyben a Kárpátaljai Magyar Kulturális Szövetség koordinál, hiszen ők ismerik a helyi embereket, nekik vannak ott polgármestereik, aktivistáik, és így tovább. Az is fontos, hogy azért a Máltai Szeretetszolgálat, katolikus, református szeretetszolgálaton keresztül bonyolítjuk a segélyezést, mert részint nem akarom eltitkolni, hogy politikailag is könnyebb, hogyha nemzetközi, bár Magyarországhoz kötődő magyar segélyszervezeteken keresztül bonyolítjuk le, mert akkor nincs politikai probléma.
Harmadsorban pedig a lényege az egésznek az, hogy számtalan helyen kell a segítség, de ez koordinálva kell, hogy történjen. Most úgy gondolom, hogy ami most van, ez egy maximális koordináció. Ugyanakkor egy túlzott központosítás se jó, mert teret kell hagyni az önszerveződéseknek, mert akkor nagyobb a lelkesedés a segítség tekintetében. Ezért is csináltuk meg a testvérvárosi rendszert, aminek a lényege az, hogy egy-egy magyar település, mindegy örökbefogad, mondjuk így, segít, támogat egy kis kárpátaljai falut, és ezáltal az adott magyar település, magyarországi településnek a polgárai tudják, hogy amit ők adnak, az ők önkormányzatuk ad, az konkrétan annak a kis falunak megy. És ezért állítom azt, hogy például mondjuk a gyermekétkeztetés tekintetében, mi mondjuk most segítünk 4000 mondjuk óvodás gyereken, de a testvérvárosi kapcsolaton keresztül ez akár meg is duplázódhat. És ez azért nagyon jó, mert részint ők többet kapnak, részint pedig a magyar szolidaritást erősíti az, amikor ilyen testvérvárosi kapcsolatok vannak, és egy magyar település segít egy magyar településnek. Semmilyen Zsolt miniszterelnök helyettesnek nagyon szépen köszönöm, reméljük, hogy célba ér a segítség.